Sziasztok, itt újra Agarió velem, Denizzel, azaz az Agarió része. Köszönöm. Igazából nagyon rég nem volt, szerintem ez régnek számít, nem tudom nektek régnek számít, de szerintem igen, mert több minden hete nem volt több minden hete nem volt és ez a Team Pro bekapott már abban. Szerintem a felvétel még mindig késik a hang, ezért továbbra is bocsánat. Tudtok valami megoldást, írjátok le kommentbe. És ja, aki videóban akar velem skype-olni vagy ilyesmi, Skype nevem ott van a leírásba, még mind mondjak, a telefonomra le tudom tölteni az egyik programot, amelyikkel intrót szoktam csinálni, tehát a montást is lehet avval csinálni, én tudom, hogy csak most sem csináltam, de szerintem fog sikerülni, mert nagyon egyszerű. Csak annyi, hogy a telefonon úgy kell, hogy belépek galériába, ugye a montáshoz meg kell legyenek a videók, belépek, ott szerkesztés, egy vágás, és ott megvágom, illetve megcsinálom. Nem lesz olyan nagy montás, mert nem olyan pro, olyan kb. 1 perces, vagy fél perces lesz. De kérlek nézzétek meg, már nagyon érdekes lesz szerintem. Aztán nem tudom, nektek fog-e tetszeni, nekem nagyon tetszik eddig az ötlete, hogy itt kitaláltam. Szerintem a megvalósítása nagyon gagyi lesz, vagy 1000-szer jobb annál, amit én meggondoltam. És ez egy köcsög gyerek volt és bekapott. Mindjárt a 800 szintűek vagyunk. Ja, most van, nincs itt senki, egyedül vagyok, és most azért videózok. És most a napokban nem nagyon csináltam videót, egyet csináltam ugye délután, de akkor is nem tudtam rendesen befejezni, már kellett siessek, 6-ra kellett menjek edzésre, focira, igen, járok focira, és nem volt időm rendesen befejezni, ez is fél perces, 1 perces volt ez az bemutató, az építés bemutató. Avval kapcsolatosan tudom, hogy nagyon gagyi építmény lett. Megvárja. Tudom, hogy nagyon gagyi építmény lett, de ez van. Na, már szedjük magunkat. Jó. Nem elmegy. Jó. Szólok, hogy minél több feliratkozó, annál több érdekesség, szóval kérlek mutassátok meg csatornámat barátaitoknak, hogy illetve bárkinek, akinek akarjátok, kérlek mutassátok meg a csatornát, és mondjátok, hogy tetsz, iratkozzanak fel rám, vagy mit tudom én. Tényleg nagyon jól jönne a feliratkozó, mivel minél több feliratkozó, annál több érdekesség lesz a csatornán. Első kitűzésem az 50, de az is szerintem nehezen lesz meg, de bízok bennetek, hogy segítetek rajtam. És ja, valamit írtam, azt hiszem tegnap előtt az egyik nézőmmel,
Hát 7 nézőm van, szóval nem sok, de ez a lényeg, írtam egyik a 7 közül. És írtam vele, és így úgy komment szekcióba írtam vele, és kérdezett tőlem dolgokat. Most így fogok minden kérdésére válaszolni, mert kommentben nem írt vissza, hogyha lássa a videót, illetve hogyha látod a videót, akkor megkapod a válaszokat. Ha jól emlékszem, a másik kérdése az volt, hogy milyen telefonom van. Leírtam neki, de szerintem már nem láttam, már nagyon későn írtam le. Telefonom. A telefonom kérlek szépen egy Samsung Galaxy Grand Neo. Ne kérdezzétek, mennyi volt, mert fogalmam nincsen. Törökországból kaptam ajándékba. Szóval, ja. Nem tudom, mitől van, de 10 percnél nagyobb videókat tudok felvenni, de YouTube valamiért nem engedi, hogy feltöltsem. Szóval csináltam tegnap Krisztián videót, nem csak azt a ClickSpeed tesztes cuccot, hanem még azelőtt csináltam egy Survivor-t, és Survivor-os videót. És azt vettem észre, hogy 16 perces volt, és nem engedte, hogy feltöltsem. Szóval az durván nagyon nagy kiégés volt, hogy mi lesz, hogyha valami hosszabb filmet akarok csinálni, mert tudom, hogy az előző film is csak 3 perces lett, az azért, mert én úgy akartam, hogy ugye Final Surfer, ez nem tudom ki ismeri, avagy csináltunk egy horrorfilmet, 3 perces lesz az is, mert úgy akartam én, hogy úgy lesz az, hogy egyben felveszünk vagy 3 éjszakát, de úgy döntöttek az unokatestvéreimmel, csináltuk, és szavaztunk, 3-an voltunk, szavaztunk. Arra esett a döntés, hogy részekbe osszuk egy videóba egy éjszaka. Hát én beleegyeztem, mert ugye többen voltak, 2-en voltak, már 3-an csináltuk a filmet. És hát, ja, avval végül az lett, hogy ugye ilyen rövid lett, és azért juttunk erre a döntésre, hogy inkább csak részekbe osztjuk, hogy azért, mert azért döntöttünk így, mert már tényleg mind a 3-an meguntuk a sok próbálkozást, de hogyha őszinte legyek, 11-szer próbáltuk meg az egészet, és 12-re attától követtünk el bakikat, de minket az már nem érdekelt, mi megcsináltuk ezt, bármi is történt, megcsináltuk végül 12. próbálkozásra, nagyon meguntam. Én is, illetve unokatestvéreim is. És ja. És ez kellene ez a videó, én is lett volna, hogy tudjam feltölteni, hogy egyszer meghalok. Ja. Hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel rám. Még egyszer mondom, az első kitűzés 50 feliratkozó, minél több feliratkozó, annál több érdekesség. Az a kommentelőm, akivel tegnap írtam, vagy tegnap előtt, az még rakjon fel, vagy más kommentelő is, vagyis nézőm rakjon fel nekem kérdést, hogyha legalább 10 kérdés, vagy 11 kérdés összegyűl, akkor meg lesz a kérdezfelelek. Nem érdekel, milyen rövid lesz, én most minél többféle videót szerezek, hogy minél többen lássák a videóimat, iratkozzanak fel rám, meg ilyesmik.
Na, hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel rám. Én Denis voltam. Sziasztok!